Jó estét kívánok! 2 napja azzal álmodtam, milyen jó lenne, hogyha sütnék magamnak, saját magamnak kenyerkét. Gondolkodtam is rajta, jó sokáig ki is választottam a megfelelő sütőgépet, mégpedig a Mullin Píp, nagyon megtetszett, és azon gondolkodtam, milyen faszva finom kenyérkéket fognak csinálni, ezt is rakok bele, meg azt is rakok bele, meg mindent, és milyen jó lesz. Na, ma reggel beteljesült ez a dolog, és elmentem, megvettem ezt a gépet. Fogtam a könyveckét, ami van hozzá, mindegy honnan nyitott ki, nincs olyan nyelven, amit megértenéd, de benne van a recept. 3 kanál ebből, 2 pohár abból, ez az, amaz, beleraktam szépecskén úgy, ahogy az bele meg volt írva, bekapcsoltam, az ott elkezdett dolgozni, kiírta, hogy 4 órát fogja csinálni, mondom, de jó, addig én elmegyek, szusszanok egyet. Fölkeltem, kijövök a konyhába, kinyitom, gyönyörű kenyérke benne, wow, te így csináltad, nagyon jó. Fogtok, kihúztam ezt a fiókot bele, kifordítottam a kenyeret az asztalra, és olyan szép szeleteket vágtam belőle, olyan szép, olyan jó, illatos kenyér volt. Hát, ezt csak álmodtam, nagy faszt. Ez a fasz, ez kérem szépen kifutott, túllagadt, ki oda rá a szélére. Oda, rábaszódott, rásült, az ott kifolyt oda, és bele. Nem jön ki belőle. Büdös. Van az egész házba. Büdös a kenyér. Büdös a konyhám. Napló, bezár.